Egy, mehet. Bal, 21, két táblás. 50 sima jobb, ne vedd el, mert 150 jön. Ez jobb 43 belül patka. Jobb 43 belül patka. És 50-re bal 33. Ez egy bal 33. És 50-re jobb 322 belül patka. Tiszteld meg, mert jobb 322, belül patka 100, és mehet is, mehet. Sima jobb hosszú jön, ne vedd el, és utána megint 100. Sima jobb hosszú, és ez egy bal 4, mehet is. 50-re sima jobb, ne vedd el, 100. Jön utána, bal 4. Bal 4. Jobb 4. 80. És 322. Bal 322. Mehet. 150 sima jobb. Ez a sima jobb, és utána 100. Sima bal. 150. Az egy sima jobb szembe, és utána 100. 100 sima bal, 150-re bal 4. Nagyon koszosnak írtuk, de nem volt olyan nagyon koszos. Ez egy bal 4. Mehet is. 200. Húzasd. Sima bal jön, egy táblás, és utána 150. Sima jobb hosszú, és 100-ra lassító. Lassítóig mehet. Kettőbe gyorsan. Mehet, azaz. Úgy. 100 jön, sima jobb, és 300. Figyeljél, mert jobb 2 van szemben. Az a jobb 2 ott. Utána 100 jön, mehet is. Bal 2, visszafordító jön, bal 2, visszafordító. Ötvenre sima jobb, ne vedd el, egy tábla van benne, és utána 100, sima bal hosszú, látod, 50, jobb 4, 44. Ez 4, 44. 100-ra lassító, bocs. Mehet, ne fékezz meg ennyire. 100 sima bal, 150 jön. Sima jobb van ott szembe. És azon a bal 32. Ezen a bal 32 itt. Két táblás, 32 a vége. Mehet. 100 sima jobb hosszú. Ne vedd el, sima jobb hosszú jön és 100. Sima bal jön. 80. Sima jobb jön. Két táblás amúgy. És 100. Bal 4. Itt a bal 4. 100-ra lassító. Sima jobb hosszú. 200 után a sima jobb hosszú. És utána 100-ra. Megint sima jobb. És utána bal 4. Sima jobb és bal 4. Ez a bal 4. 150, bal 43, egy táblás. Igen, kicsit erősödik. 50, jobb 33. Jobb 33. Utána mehet is, mert 150. Sima jobb jön. 30-ra bal 4, két táblás.
jön rá, és ezt kérdőjelesnek írtuk, nem tudom mi. 300 a korlát végéig. Utána 100, és lassító lesz. Bocs, ezt elbasztam. Mehet. 200. Bal 4. Rajta sima jobb. Bal 4, ez. Rajta sima jobb. És utána 100. Sima bal. És megint 100. Ne vedd el. Bal 3. Egy táblás jön. És abból jobb 32. Ez a jobb 32 vége beerősödik egy kicsit. Itt fordulunk föl, bocs, ez az elág. 50-re jobb 3, 2 táblás. Ez a bal 3, murvás. Mehet. Bal 3, felkiáltó jeles. Mehet. 100 sima bal. Sima bal. 100 bal 2. Bal 2. 40, jobb 21. Jobb 21. 50-re jobb 4. 150 dobál. Bal 3. Bal 3. 50-re sima bal. És utána 50. És jobb 2 szűk. Anyára. Mehet. Sima bal. Jobb 4 jön rajta. Vigyázz már, ez a jobb 4. Bocs. Jobb 2 fék, bocs. Jobb 2 fék. Bal 4 hosszú. Jobb 3-ra 80. Jobb 3. 100 jobb 4. Jobb 4. 50 sima bal. 150 átvág. És jobb 4 sima bal. Hol tartom? A 40-es tábla megvan. Most jön a forrás. Elment megint a fék hozzánk. Igen. Hol a 40-es tábla? Ez van szarul fölírva, hogy mindig ez. 150 átvág, 80-ra forrás, sima jobb. 100. Sima jobb fék jön, mert bal 21. Sima jobb, 40 sima bal, és utána 100. Sima jobb jön, 150. És jobb 4, ez jobb 4, utána 150 mehet is. Jobb 4-ből bal 4. Látod? Látom, csak minden elment, bazd meg. Jobb 4, rajta a bal 4, 50, jobb 23. Rajta a sima bal és 100. Sima jobb hosszú. Bal 4 jön, bocsánat. Kicsit elgondolkodtam. Ez a bal 4. 100, bal 3. Bal 3. Utána 100. Ez egy bal 4 lesz. És 50-re megint bal 4. Ez a bal 4. 50-re ez. Ez megint egy bal 4. 300 átlő. Végén fék. A bal 3 jön. Nincs fék, bazd meg. Állj meg, geci. Bal 3. 30 sima jobb. És 40-re bal 33. Két táblás. 40-re jobb 4. Ez a jobb 4 és 100. Sima jobb hosszú. És 400. Bal 4, egy táblás. Bal 4 jön. Aztán ők belefékezni, mert nem áll meg. Bal 4. 50-re sima jobb és 100. Sima jobb jön. És 100. Jobb 3 fék. De bal 2. Itt van a visszafordító. 100 sima jobb. 150. Jobb 4 jön.
jön egy 100, sima jobb, ez sima jobb, és utána 100 megint sima jobb. És utána bal 4, bocsánat. Sima jobb jön, 80, jobb 3, ez jobb 3, 50, nem bal 3 jön, bal 3, azután sima jobb, ez sima jobb, 80, jobb 4 sima bal, jobb 4 sima bal, 150 sima bal, és utána megint 150, sima jobb, és 150-re lassító. Ezt járj meg! Mehet. Jobb 43 jön. 43 és akkor bal 3. 300. Vége fékben jobb 32. Itt a jobb 32. 100. Bal 2. Bal 2. Mehet. Sima jobb. 100. Jobb 3 jön, ez jobb 3. 40-re bal 3. Utána 100. Jobb 32 jön, jobb 32-re figyelj. 2 a vége. 2 a vége. Sima bal, 80, jobb 22, jobb 22, 150, és bal 22 a cél. Ugyanilyen vissza. Még. Mehet. Ez meredekebb voltam. Ja, jó. De elment megint a fék, bazzag, úgy beesett, geci. Azzal szopni. De nem, egyszerűen nem bízok benne, bazzag, muszáj vagyok bele pumpálgatni. Megyek és így érzem, tudod, hogy esik befele, és megy befele, bazd meg. Nagyon, bazzag, lehet is érezni, érzed? És jobb időt jöttünk. 12:41. Érkezett meg, sziasztok, hogy sikerült? Sziasztok. Hát, őszintén megmondom, elfáradtam nagyon, de nem tudom, Szerint... az idő gyakorlatilag igen, ugyanaz. igen, a fékünk az ugyanúgy elment, azzal nagyon szenvedünk. Utolsó gyorsat húzzuk be, aztán majd meglátjuk. Sok sikert, sziasztok! Köszönjük, sziasztok! Ugyanannyit jöttünk? 41-et jöttünk az előzőbe is. Azt mondta Csávó. Szerintem ott 44-et. Nem? Hú, gaci, de ég a fék. Bazd meg. Bazd meg, Iván, kikapcsolt a kamerát? Kapcsolt ki. A kocsinak.